Isten szép jó napot mindenkinek! Úgy ismét eljött a szerda, ismét itt vagyunk az aluljáróban, hogy hangot adjunk nem csak magunknak, hanem a véleményünknek is. Természetesen nem azért, hogy mindenkire ráerőltessük a véleményünket, hanem csak egy maradandó emléket akarunk, hogy itt március 15-e után pár nappal milyen helyzet van. Először is a nemzeti ünnepünk pénteken volt, nagy hazacári volt a közelben, itt a Nemzeti Múzeumnál kedves Minexteri úrunkat megszólaltatták természetesen nagy kordon, mert a biztonság mindenek felett, az a lényeg, hogy ő hatalmon maradjon. És szépen elmondta semmit oda-vissza, kétszer megtámadja Brüsszelt, elfoglalja az EU-t, aminek része, és mai nap vagy tegnap az EU bejelentette, hogy háborút indít. Hát nem csak ellenünk, úgy általában, mert a háború jó üzlet, és hát kell a pénz, hogy az ukránokat tudják mivel fizetni. Hát Ukrajnában először is annyi pénzt pumpáltak, és úgy lába kelt, mint a húzat. A fegyverek is eltűntek, és hova tűntek? Hát természetesen magánhadseregekhez, akiket most aktivizálnak, és az EU elindítja a háborút. Az az EU, aki a NATO-val közösen megvédi az embereket a gonosz oroszoktól, mert az oroszok gonoszak. Ezt már évek óta láthatjuk az amerikai filmekben, mindig az orosz a gonosz, az amerikai az meg jó. Aztán kiderül, hogy amikor Amerika meg a NATO elmegy egy országba, hát éppen nem jók, mert kirabolják az egész országot. Tehát mit is várnánk a hazugoktól, meg a háború függőktől? Azt hazudnak, amit akarnak. Most azt hazudják, hogy háború lesz, mert az nagyon kell, de valójában pénz kell nekik, és jogot formálnak arra, hogy megtámadjanak egy országot. Hát természetesen a NATO fogja megtámadni az európai országokat, csak ezt 12 köműves, szabadköműves csillag alatt fogja tenni, és mindenki majd szalutálni fog. Pláne azért, mert a nyugat-európai országok nagy része többnyire már migráns. Ahogy látjuk, Hollandiának is 45%-a migráns, és ott is vannak no-go zónák évek óta. Ez a kapitalizmus, a kizsákmányolás meleg ágya. A kommunizmus csak annyiban különbözik tőle, hogy egy kicsit odébb van. De lényegében ugyanaz a kizsákmányolás. Úgyhogy március 15-ét nagyon jól megünnepeltük, a sehonnai ellenzék, a titkos, nem létező ellenzék, az árnyékszék kormány is megünnepelte, voltak páran az árnyékszék kormány tüntetésein, és nagy meglepetésre a NER egyik egykori tagja, Magyar Péter, szép számú nézősereg jelenlétében sok minden újat bejelentett. Hát éljenek a magyarok, éljen Magyar Péter, hiszen ő is magyar, pláne hogy a neve is az. Ő még nem akar pártot alapítani, de aztán rákényszerült. Persze tudjuk, hogy a pártok mire jók, azon kívül, hogy a szájuk jár, aztán a zsebüket tartják, meg a markukat. De hát tudjuk, hogy igazmondó politikus nem létezik, és hát mennyire bízhatunk ezekben a politikusokban. Március 15-én láthattuk, hogy nagy hazacárét csináltak, egyfajta választást, ugye jön majd az önkormányzati választás, és kell a propaganda, a március ifjakat pedig felhasználják, hogy saját magukat fényezzék. Hát megjelentenek a Rátkai Filipnek a filmje, aki nem nézi meg, az büntetést kap. Egyes hírek szerint bizonyos iskolásoknak előírták, hogy kötelező megnézni a filmet, és nekik ezt saját zsebből finanszírozni is kellett. Mi ez, hanem kényszerítés. Emellett sajnos a nemzetközi filmipar egész jól leminősítette ezt a Rabok legyünk vagy szabadok című rátkai filmet. Elég az hozzá, hogy én nem fogom megnézni, mégpedig 5-ször nem fogom megnézni, mert egy olyan hatalom készített filmet a szabadságharcosokról, akik tulajdonképpen elnyomók. És most egy ilyen film keretében próbálják bemutatni, hogy mekkora nagy szabadságharc is volt március 15-én.
Persze 2021-ben, amikor mi voltunk a Nemzeti Múzeumnál, a rendőrök ugyanúgy kitoloncoltak minket, mint a márciusi ifjakat, akkor bezzeg mi voltunk a szabadságharcosok, akiket szépen megbüntettek és bíróság elé állítottak. Hát ennyit a szabadságról, valójában relatív, mert ha mindenedet elveszted, azt mondják, boldog leszel. Hát igen, csak nem lesz, aki irányítson téged, mert mivel semmit sincs, ezért nem tudnak irányítani. Úgyhogy boldogok leszünk, ha nem lesz semmi, és irányíthatatlanok. Na, az lesz az igazi szabadság, akkor fogunk szabadon élni, oda megyünk, és azt csinálunk, amit akarunk, hiszen nem tudnak tőlünk elvenni semmit, tehát a boltba bemegyünk, felkapjuk, amire szükségünk van, és elmegyünk. Aztán, hogyha lecsuknak, akkor már a börtönben fogunk lakni, ott legalább van fűtés, úgy sincs annyi börtön. Bár most építenek egy új börtön, mert hát fogytán van, ugyanis a börtöneink Magyarországon tele vannak cigányokkal, akik ugye a kisebbséget képviselik, de hát szerencsétlenek, nem tudnak mit csinálni, csak lopásból tudnak megélni, és előbb-utóbb a börtönöket megtöltik. Persze nincsen cigány bűnözés, a média szerint, valójában meg van. Csak meg kell nézni, kikkel vannak tele a börtönök. Úgyhogy a szabadságharcosokat éppen azok prezentálták március 15-én, akik letartóztatták annak idején a szabadságharcosokat, és a Minexter elnök úrunk most elharsogta, hogy mekkora nagy bajban is vagyunk, mert a csúnya Brüsszel majd minket megtámad, a saját tagállamát, mert nem azt csináljuk, amit mond. Nem is azért léptünk be, hogy azt csináljuk, amit ő mond, azért léptünk be, mert hát ha így közösen összefogunk, de hát csak azt vettük észre, hogy mihelyt beléptünk az EU-ba, azonnal az összes gagyi és minőség nélküli terméket a nyakunkba zúdították, mérgeződni a mérgező ételeket, hogy Németországtól kezdve az összes nyugat-európai ország ide hozta a szemetét, mert nekünk az jó lesz. Úgyhogy azóta is mi fizetjük a legtöbbet, legalábbis itt emelkedtek legmagasabbakra az árak, amit ennek a Minexter elnök úrnak nagyon is köszönhetünk. Persze szabadság az van, meg duma, politikus duma, ilyen szőnyeg alá söprős, pedopolitikus duma, de nem nagyon veszük észre, hogy nekünk jobb lenne. Mert hogyha mindaz, amit ígérnek, beteljesül, akkor most jobbnak kéne lenni, mert ugye jobban élünk, mint 4 éve, állítólag. Megvan mind a 4 kerekünk, meg van szobánk, meg lakás, meg munka. Csak hogy az ellenkezője történt. És a kedves miniszterelnök úr mindig elmondja, hogy nem lesz háború. Igen, ám csak a nem szót mindig ki kell venni belőle, ugyanis lesz háború. Nem lesz szegénység. Hát persze, hogy lesz szegénység. Nem lesz járvány. Persze, hogy lett járvány. Nem lesz vakcina. Persze lett vakcina. Mert csak az ment meg. Az egyetlen megoldás a vakcina. Igen, látjuk, hogy a politikusok megszavazták, hogy ne kelljen őket beoltani. Ennyire ment minket meg a vakcina. Bár jobb lett volna, ha beoltják a politikusokat, mert most akkor fél lábbal a zsímban lennének, és nem dumálnának, bár hát ha üresedés lenne a parlamentben, mindig van jelenkező, aki újra bekerül, mert hát sorban állnak az ingyen pénzért a politikusok. Pár éve volt egy nagy kampány, persze a nem létező árnyékszék kormány hirdette, Bush elnökkel, Obamával és a többi ilyen háttérhatalmi jópofival, hogy lesz ingyen pénz, hogy minden ember, hogyha feliratkozik, akkor kap 100 000 forintot. Menet közben kiderült, hogy nem 100 000 forintot kapnak, hanem a semmi fizetésüket és a semmi nyugdíjukat kiegészítik 100 000 forintra. Tehát ha van 60 000 forintod, adnak 40-et, és akkor 100 000-ből tengődhetsz, pláne, hogy azóta duplájára mentek fel az árak. Tehát ez a nesze semmi fog meg jó politika, de nem kell messzire menni, mert a narancsuralmi politikusok is ugyanezt mondják, hogy éljél meg abból, ami van. Persze fölvitték nagy kinkeservesen a pedagógusok fizetését, mert ugye elkezdtek pályát elhagyni a pedagógusok. Igen, mert hát ugye fizetni is kéne azokat, akik helyettük dolgoznak, és aztán csodálkozunk, hogy nincsen tanár. Nincs ki tanítsa a politikusoknak a diákjait vagy a gyerekeit. És állítólag nagy problémák vannak az oktatási rendszerben. Hát az oktatási rendszerben nem ma kezdődött a politika, kezdődött mondjuk 30-40 évvel ezelőtt, amikor elkezdték összekeverni a tananyagot.
egyre több mindennek semmi összefüggés, se füle, se farka nem volt, pedig ugyanazt tanították. A matematika példatárból kivették a lapokat, összekeverték és visszafűzték. Na ennyi volt az oktatási reform, a mai gyerekek nem értik, hogy mit tanulnak, meg minek. Aztán kikerülnek az életbe, és az interneten élik az életüket, onnan tanulnak. Persze lehet okos dolgokat is tanulni, csak hát hogyha nincs meg az alap, nincs meg a matematika, fizika és kémia, meg a történelmi alapok, akkor hiába nézed az internetet, mert nem fogod fel, hogy egyáltalán mi van rajta. Nézheted a TikTokon a riszáló fiatalokat, akiknek egyre nagyobb a nézettségük, ezzel semmi fog meg, jó? És aztán kénytelen vagy elvállalni azt a munkát, amit elég tolnak. Önállóan nem tudsz gondolkozni, és nem is akarsz, azt se tudod mi az, egy idő után pedig észreveszed, hogy inkább ki vagy szolgáltatva annak a kormánynak, akik ugyanúgy nem tanulnak semmit. Tehát tudatlanok irányítanak tudatlanokat. Ez a vakvezet világtalant, és mindketten a kútba esnek tipikus esete. És azok, akik merészelnek gondolkodni, vagy utána nézni dolgoknak, azok be vannak perelve, el vannak lehetetlenítve, ki vannak rúgva a munkából, mert okos, értelmes összefüggéseket ismerő emberekre nincs szüksége se a kormánynak, se a háttérhatalomnak, mert azok önállóan gondolkodnak. Azok fogják magukat és kijönnek ide, kiállnak és osztják az észt. Nem ez a baj, hanem amikor az igazságot kezdik el mondani. Az utcán, ahol nincsen cenzúra, ahol nincs internet, ahol látod a másikat, ahol beszélgetni tudsz a másikkal, meg tudsz állni, figyelni tudsz, és a jelenléteddel részt veszel az eseményekben, mert ha otthon vagy az internet előtt, mit látsz a 4 falon kívül? Azt se tudod, hogy a képernyőn látott ember éle vagy hal-e. Egy mesterséges intelligencia generál neked egy Facebook ismerőst, akivel beszélgethetsz. És amikor kimész az utcára, nem jön el a randira. Miért? Mert mesterséges intelligencia nincs teste, csak hülyi. Igen, lehet tovább menni, lehet máshol keresni az igazságot már, ha érdekel, mert sajnos az a baj, hogy az emberek többségét csak a hazugságok érdeklik, és a legnagyobb hazugság, hogy a hazugságot igazságnak tüntetik fel. Csak van egy probléma a hazugsággal. Egy idő után kiderül, hogy hazugság. Igen, és az igazságról meg kiderül, hogy igazság. Csak az a baj, hogy a hazugság egy nagy átverés, egy nagy csomagolópapír. És aztán kiderül, hogy az az ingatlan, amit megvettél, az nem ér semmit. Mert a ingatlanos csili-vili képekkel adja el neked, és mikor odamész, nem működik ez, inkasszó van rajta, az előző engedély nélkül, az előző tulajdonos engedély nélkül építkezett, csak ezt éppen az ingatlanos nem mondja el. Vagy ott vannak például a bankok, amikor a devizahitellel, törvénytelen devizahitellel mindenkit bepoliznak, hogy jaj, de jó lesz neked. De legfőképpen a bankoknak lesz jó, meg a hitelintézeteknek, te meg majd járhatsz a bíróságra, meg futhatsz a pénzed után. Hát, nem kellett volna elvinni a bankoknak a ígérgetést. Tegye fel a kezét, aki hisz a bankoknak és a politikusoknak. Kézerdő van a zsebekben. Igen, a politikusoknak nem lehet hinni, hiszen akkor mondanak igazat, amikor éppen alszanak, és akkor hazudnak, amikor kinyílik a szájuk. A bankok ugyanez, hiszen a bankoknak a privékjei a politikusok. A bankok fizetik a politikusokat, tehát azt hazudják, amit a bankok mondanak. Vagyis a politikusok reklámarcok, egy média szereplő azt mondja, amit a bank hallani akar. Milyen jó itt nekünk, milyen jól élünk. Van cipő, nadrág, megy a villamos, nincs semmi probléma, csak hogy az a nyereség, amit a magyar emberek munkájából származik, az valahogy mindig külföldön landol. Valahogy mindig a Vatikánba kerül, valahogy mindig a Rothschildokhoz kerül, Izraelbe landol, vagy Nyugat-Európába landol. És verik a mellüket a nyugat-európaiak, hogy ott milyen jól megy nekik. Ja, csak a mi zsebünkből húzták ki a pénzt, és jönnek ide, hogy jaj, szegény magyarok. És aztán felvásárolják a magyar falvakat abból a pénzből, amit a magyarok termeltek, és ők meg elvitték. Aztán ide jönnek, megvesznek egy-egy falut, egy városrészt, vagy megveszik a 13. kerületet, a 8-at, a 9-et, kirakják a sárga csillagot,
és akkor azt mondják, hogy mától ez már nem Magyarország, hanem Izrael, mert nekik lett ígérve. Ja, hogy ezt nincs a neten, ezt nem lehet a neten hallani, hogy az izraeliek repülőkkel jönnek, és csak idáig jönnek, mert innen nem mennek. A magyaroknak meg úgy mondják, hogy jaj, de jó külföldön, menjél ki! Akkor miért jönnek ide az izraeliek, ha külföldön a jó? Magyarországon nagyon is jó. Csak a magyar emberek nem tudják, hogy a magyarnak lenni Magyarországon a legjobb. Külföldön a magyar mindig idegen lesz. Mindig ki fognak külföldön használni. Külföldön mindig külföldi leszel. És előbb-utóbb belátod, hogy Magyarországon legalább értik azt, amit mondanak, tudod mi, hogy megy, és itt legalább igazán magyar lehetsz. Lehet, hogy nem becsülnek meg, és 10 millió magyar között csak egy vagy, de akkor is otthon vagy. Menjél külföldre, nézd meg, mi van ott. Menjél Kínába, és az arcfigyelő rendszer majd nem enged ki, mert rosszul posztoltál a neten. Menjél Indiába, ahol az utcán is alszanak. Kasztok vannak. Ott senki nem leszel, mert nem tudsz feljebb lépni. Menjél Amerikába, ahol maffia és magánhadseregek vannak. Nem biztos, hogy élve megúszod, hogy egy hetet töltesz ott. Menj el Oroszországba, a nagy része erdő. Menj el Afrikába, ahol a nyugat-európai országok cégei zsákmányolják ki Afrikát. Nincs egészségügy, kilógsz a tömegből, mert fehérbőrű vagy, és örülhetsz, ha étkéz lábbal, betegség nélkül hazajössz, ugyanis a gyógyszercégek Afrikába kísérleteznek ebolával és egyéb dolgokkal. Nem tudom, tudjátok-e itt jelenlévők, hogy az amerikai hadsereg hogyan gyógyítja Afrikába az ebolát? Elárulom, napalmmal. Lebombázza a falut, és mindenkit eléget. Ebolástól, mindenestől. És ez hivatalos. Ez Amerika. És ez jön ide majd, hogy megmentsen minket saját magunktól. Igen, ez Amerika. Köszönjük szépen! Úgyhogy továbbadom a szót, mert mások is állnak sorba, hogy elmondják azt, amit tapasztaltak a világban. Mi minden szerdán idejövünk, hogy ne csak a netről értesülj el, hanem más magyar emberek véleményét is elmondhass, mert minket aztán a politikusok nem fognak felengedni a mi pénzünkből általuk épített fodeszre, hogy elmondjuk az igazságot, mert az igazságra a politikus nem kíváncsi. Bár úgy látom, az itt járókelők se nagyon kíváncsiak, inkább hazamennek, homokba dugják a fejüket, és jól el vannak, amíg még van homok, meg ahova tudják, bár mondjuk egyre több a homokos Magyarországon, meg egyre több a narkós, mert ugye lehet a drogot hozni, aztán úgy járnak, mint a hollandok, ahol beengedték a könnyű drogokat, és egy teljes generáció alkalmatlan Hollandiában a munkára. Mert a könnyű drogokat engedélyezték. Na hát ez van Magyarországra is, hogyha az eszedet inkább a loteszedben tartod. Na, ennyit mára. Köszönjük, szerdán is jövünk, találjatok meg, mert az igazság itt van, csak észre kell venni. További szép napot! Üdvözlök mindenkit szeretettel, aki nézi ezt a videót, és akik itt járkálnak az aluljáróban. Én ilyenkor mindig szeretnék feltenni az embereknek kérdéseket, fel is szoktam tenni, csak nem szoktak rá válaszolni. Mert sajnos az a baj, hogy nem tudják az emberek megmondani, hogy milyen országban szeretnének élni. Azt érzi mindenki, hogy valami nem jó, valami nem stimmel, meg valamitől állandóan félni kell, meg valakik állandóan utálnak minket, meg leginkább nem uram, nem vagyok lökött, de ha ön nem fél a háborútól, akkor csak gratulálni tudok hozzá. Tehát pontosan ez a baj, hogy még ha van is véleményük, akkor nem merik megmondani. Most ez az úriember is nyugodtan ide jöhetett volna, senki nem harapná el a torkát. Én kíváncsi lettem volna, hogy neki mi a véleménye erről az országról, és hogy ő szerinte jó-e itt élni, vagy nem jó, és ha nem jó, akkor mégis miért nem. És akkor most egy kicsit a kormánynak a tereléseiről, meg a hazugságairól szeretnék mondani valamit, tehát azzal kapcsolatban
kiderült, hogy a nagy ingyenes és szabad oktatásnak az lesz a vége hamarosan, hogy eladják az iskolákat. Úgy néz ki, hogy 60 darab iskolát, általános és középiskolát adnak át, ezeknek egy részét az egyháznak, a többi részét pedig az egyetemek fogják átvenni. Na most abban az esetben, amikor az egyház veszi át az iskolát, akkor az ellen lehet tiltakozni, ott lehet szavazni, ott dönthetnek a szülők, meg a tanárok, vagy az iskola vezetősége, hogy hát talán mégse szeretnék, de hogy az egyház hogy jut hozzá az iskolához, az egy másik kérdés. De amikor egyetemek vesznek át iskolákat, leginkább gimnáziumokat, ott nincs beleszólás. Ott csak véleményezési joga van a tantestületnek, meg a szülőknek, aztán nyugodtan mondhatják azt, hogy hát nekünk ez nem tetszik, nem akarjuk, akkor is át fogják adni, és semmi nem biztosítja onnantól kezdve, hogy az oktatás az továbbra is ingyenes fog maradni. Úgyhogy kedves diákok és kedves szülők, fel lehet rá készülni, hogy lassan, de biztosan fizetőssé válik az oktatás. És akkor én ilyenkor szeretném megkérdezni a szakszervezeteknek a vezetőit, ha itt lennének, de jó lenne, hogyha leereszkednének idáig, hogy szóba is állnának a nemzetiekkel, hogy ilyenkor hol vannak? Ilyenkor miért nem szerveznek tüntetéseket? És az a nagy diákszövetség, nem tudom mi a neve, amit itt a baloldal nagy dérrel, durral megalakított, ilyenkor a diákok miért nem szerveznek egy tüntetést, hogy bocsika, kormány, nem akarunk fizetni, itt elvileg ingyenes az oktatás, vagy mégsem? És akkor a március 15-e, amiről megint egy kicsit szeretnék beszélni, mert nagyon-nagyon durva dolgokat tapasztaltam, mert itt arról van szó, hogy megjelent délelőtt egy tömeg a Nemzeti Múzeumnál, ugye a kormány és a szimpatizánsai, majd délután megjelent egy másik 50 000-es tömeg a Bajcsy-Zsilinszky úton, ők pedig egy teljesen ismeretlen, hirtelen felbukkanó csillagnak lettek a szimpatizánsai, akit úgy hívnak, hogy Magyar Péter, aki elő is adta a 12 pontját. Na nekem erről az a véleményem meg a tapasztalatom, hogy szégyelje magát magyarnak és nemzetinek nevező kormány, minek utána eszébe sem jutott, hölgyem, hogy megkoszorúzza a Nemzeti Múzeumnál Petőfi Sándor emléktábláját. És a szituáció megint ugyanaz, hogy látjuk folyamatosan az utcafórumokon, hogy vannak vélemények, de az emberek nem merik elmondani. Tehát én továbbra is azt mondom, hogy ha valaki meg tudja cáfolni, amit mondok, vagy máshogy gondolja, nyugodtan jöjjön ide, odaadom a mikrofont, elmondhatja, és nem lesz a torka elharapva. Tehát március 15-én kutya kötelessége lett volna a nemzeti kormánynak, hogy azt a Petőfi emléktáblát ott megkoszorúzza. De mást mondok, annak a táblának nem a Nemzeti Múzeum lépcsőjének a legalján és annak is a hátsó részén kellene lenni, hanem ott kellene lennie szépen a bejáratnál. És minden március 15-én minden nemzeti csoportnak, mozgalomnak oda kellene menni koszorúzni, és meg kéne engedni, és hogyha a kormány ott tart megemlékezést, akkor ezzel kellene kezdje, hogy azt a táblát ott a Nemzeti Múzeumnál megkoronázza. Ha nem így csinál, akkor ne beszéljen szuverenitásról, akkor szégyelje magát, és jobb, hogyha hallgat. És pontosan ezt tapasztaltam azon a napon a két tömegbe belevegyülve és beszélve az emberekkel, mint amit most itt is ebbe az utolsó 10 percben, hogy semmi más nincs a fejükbe, csak a másik iránti gyűlölet. Tehát elérték a pártok, és itt nem a kormányt hibáztatom, hanem a pártokat, akik átvették az uralmat felettünk, és a ti gondolkodásotok felett is. Elérték, hogy egymást kezdtétek el gyűlölni. Pusztán azért, mert a másiknak más a véleménye. És nem érveltek, és nem próbáljátok egymást meggyőzni, hanem elhiszitek azt, amit a pártok a fejetekbe kondicionálnak, és gyűlölitek egymást. És ami még rosszabb ennél, ami tapasztalható volt 15-én, az egy nagyon erős nemzet iránti gyűlölet. Tehát sikerült a pártrendszernek kialakítani egy nemzetgyűlöletet, egy magyar gyűlöletet a magyar emberekben. Mert amikor én azt mertem mondani, hogy bocsika, Magyarország nem mindenki Magyarországa, hanem Magyarország a miénk, a magyaroké, és uram, bocsák,
legyenek már a mi érdekeink az első helyen, utána jöhet az összes többi, utána jöhet a multi, jöhet az ukrán menekült, jöhet a migráns, jöhet akárki, tök mindegy, szépen sorba. De mi legyünk az első helyen, ami nekünk jó, ami valóban közérdek, és valóban nemzetérdek, és valóban helyi érdek. És akkor erre azt kaptam, hogy én egy rasszista vagyok, meg egy náci vagyok, meg egy fasiszta, meg egy anarchista. Hát akkor megint csak szeretném megkérdezni, valaki jöjjön ide, és magyarázza el nekem, hogy az az ember ebbe az országba, aki magyar, és ide született, és magyarnak érzi magát, és az ősei is magyarok, az miért baj, hogyha azt mondja, hogy itt, a saját országunkban a mi érdekünk legyen az első? És akkor fel lettek sorolva ilyen különböző pontok, ilyen gyönyörű szép 12 pontot a délutáni magyarféle, eléggé magyartalanra sikerült kormányellenes hergelésen, mert az volt, tehát felsorolt 12 pontot, amiből 2 még azt mondom, hogy elfogadható volt, az összes többi az csak politikai lózunk volt, és semmi másra nem ment ki, csak arra, hogy az érzelmekre hasson. Mert a pártok csak erre képesek. Tehát azt, hogy az okot megszüntetni, ugye saját magukat kéne megszüntessék, a saját maguk által generált megosztást és gyűlöletkeltést kellene megszüntessék, de nem, eszük ágában nincs. És akkor miről nem beszélt ez a magyarnak nevezett ember azon a tüntetésen, amiért nem áll ki senki, meg amiről igazából egyik párt sem beszél, mert tilos, mert ez már a globalistáknak a terve és a narratívája. Ugye nem volt szó a háborúkról. Nem volt arról szó, hogy ártatlan gyerekek és nők és civilek halnak meg mind a két háborúban, és a kormány mind a kettőt támogatja. Mind a két esetben népirtásról van szó, és mind a két esetben a népek politikai jogának, politikai önrendelkezési jogának a megtagadásáról van szó. Erről miért nem beszél senki? Ilyen háborúkat nem támogatunk. A szankciók a következő. Nem esett szó a szankciókról. Könyörgök, valaki jöjjön ide, segítsen ki, magyarázza meg nekem, hogy milyen nemzetközi jog és szabály alapján lehet szankciókat kivetni egy másik államra, valamint egy másik állam vállalkozóira és gazdálkodóira, és megszabni nekik ilyen nem is tudom milyen világ fölötti magaslatból, hogy ők kitől mit vehetnek, vagy mit nem. Egyáltalán, meg milyen bankon keresztül utalhatnak, meg nem. Milyen hatalom az, amelyik a bankoknak megtiltja, hogy átutalásokat fogadjon és teljesítsen? Milyen hatalom az, amelyik megtiltja vállalkozók millióinak, hogy olyan áruval kereskedjenek, amivel akarnak? Hát mi ez? Mi ez? És ez miért nem tűnik fel senkinek? És miért nem volt szó, egyetlen egy szó se, a WHO-nak a globális egészségügyi diktatúrájáról, amit ki akar alakítani? Ez azt jelenti, hogy ha májusban elfogadják a WHO-nak ezt a pandémiás szerződését és aláírják, akkor onnantól kezdve ezek a tagállamoknak a saját egészségügyi hatóságai nem dönthetnek semmiről, mert lesz egy ilyen mindenek felett álló globalista szervezet, aki majd eldönti, hogy éppen milyen járvány van szerinte, és hogy szerinte nektek éppen milyen mRNA-s típusú mérgező, veszélyes és halálos oltásokat kell beadatni, és aki ellenkezik, azt még meg is fogják büntetni. Milyen alapon veszi át a hatalmat az államok, országok egészségügyi hatóságai felett, orvosai felett, döntések felett, egy szervezet, egy magánszervezet, amit WHO-nak hívnak, aminek ráadásul a megalapításának a körülményei is eléggé kétségesek voltak, tehát ha egy kicsit megkapurgáljuk a dolgot, akkor úgy néz ki, hogy a WHO egy illegitim globalista magánszervezet. És akkor ez fogja eldönteni, hogy mikor milyen járvány lesz, és hogy az orvosok hogy gyógyítsanak, mert ugye kötelező protokollként írja elő. Könyörgök, akkor miért tanulnak az orvosok az egyetemeken, és akkor az a sok év tapasztalat, ami a hátuk mögött van, az miről szól? Az mire való? Az semmi? Az nulla? Fentről mondják meg egy orvosnak, hogy neked hogy vegye ki a manduládat? Vagy hogy téged hogy gyógyítson meg? És ő nem döntheti el, a saját tudása, az semmi, az nem számít. Akkor a következő, amiről nem esett szó, az a készpénz használatnak a korlátozása. Könyörgök, emberek, a forint a fizikai formájában a magyar állam hivatalos fizetőeszköze.
Nem tilthatják meg a multicégek, de a BKV se, meg a Volán se, hogy te készpénzzel fizess, mert az azt jelenti, hogy akkor ezek a cégek és vállalatok egész egyszerűen megtagadják a hivatalos magyar fizetőeszköz elfogadását. És ezt is mindenki szótlanul birka módjára tűri. Hát normálisak vagytok, de komolyan kérdezem. Tehát ennyi ész nem maradt már az embereknek a fejébe, hogy felfogják, hogy ez mit jelent. És hogyha nem lesz készpénzed, ha megszüntetik, akkor nem lesz többi egyéni szabadságot sem. Mert nem lesz, mert hozzá leszel kötve a bankodhoz, a bankszámládhoz, most már szociális krediteket akarnak itt is kialakítani, és hogyha rosszul viselkedsz, vagy épp a globalista narratívát mered megtagadni, akkor le fogják tiltani a bankszámládat, és akkor mit csinálsz? Nem tudsz venni ennivalót. És most már hozzákötnek mindent az okos telefonokhoz. Hát akkor tudjátok mit? Kezdje el mindenki megkeresni azt az orvost, aki bele tudja varni a bőrébe az okos telefonját, nehogy elhagyja. Aztán utána, hogyha szervizelni kell az okos telefont, akkor veletek együtt, vagy szervizelik azt is. Hát komolyan mondom, nonsens az egész, hogy mindent a telefonokon keresztül, és ha valaki elhagyja, és ha bedöglik, ha nincs internet, akkor mi a fenét fogtok csinálni? Hogy fogtok fizetni, ha nincs készpénz? Hogy vesztek ennivalót? Hogy fizetitek ki a számláitokat? Sehogy. A termőföldek, a következő, erről se esett szó, a termőföldeknek a védelméről, amire most mindenféle gyárakat építenek. Kínait, koreait, japán, tök mindegy, keleti, nyugatit, bármilyet, akármilyet. Milyen alapon? Milyen alapon teheti meg egy kormány, akármilyen politikus, hogy a magyar gazdáktól, akik nekünk termelnek egészséges magyar élelmiszer, kisajátítja a földjét? Azért, hogy egy mérgező, veszélyes gyárat építsen rajta, ahol az emberek rabszolgaként dolgoznak alacsony bérekért, és még csak nem is a magyar embereknek ad munkát, hanem idehozzák a vendégmunkásokat, hogy még lejjebb tudják nyomni a magyar béreket. És ez se érdekel senkit. Hát odaáll valaki március 15-én, hogy ő új országot akar építeni, álljon már meg a menet. A gazdálkodás az alapja egy ország létének, hogy az az ország a saját állampolgárait élelmezni tudja. Az élelmiszer önellátás az egy alap, amelyik országnak ez nincs meg, akitől ezt elvették vagy megszüntették bármilyen módon, ott vége a szuverenitásnak, vége. Ott az az ország ki van szolgáltatva, és kinek van kiszolgáltatva? A globális termelő és ellántó láncoknak, a multinacionális cégeknek, akik háromszorosára emelték nem egészen egy év alatt az élelmiszer árakat. Na vajon miért emelték a háromszorosára? Indokolatlanul. De most már okuk lesz rá, mert most már a gazdálkodókat meg akarják szüntetni. 30%-kal akarják csökkenteni a mezőgazdasági termelést, azzal indokolva, hogy akkor egy fél fokkal hűlni fog a föld. Nem fog hűlni a föld. Egy nagy frászt fog hűlni a föld. Viszont az egész földön éhínséget fognak kialakítani. És ezek az élelmiszerárak még a háromszorosukra fognak felmenni, mert élelmiszer hiány lesz. Mert a gazdák, akiket ki akarnak pusztítani, és meg akarnak szüntetni, már rájöttek, hogy nekik mindegy, és nem mennek a földekre termelni, mert abból már nem élnek meg. Mert a nagy zöld narratíva miatt, mert ők úristen kibocsátanak széndioxidot, és ezt nem szabad, és kiszámolták ezek az őrült pszichopaták, hogy a nagy gazdaság az kevesebb széndioxidot bocsát ki. Ha a nagy gazdaság termeli a paradicsomot, az jó, ha a kis gazda, akkor az nem jó. És erre rájöttek a gazdák is, hogy már teljesen mindegy, mert nincs rájuk szükség. Akár termel, akár nem, ki fog pusztulni, be fog csődölni, mert olyan szinten lenyomták ezek a nagy multi felvásárlók a terményeknek az árát, hogy nem éri meg megtermelni. Tehát most fogták magukat, és a mai naptól kezdve Lengyelországban blokkádolnak országosan, és az Unióban és Brüsszelben is blokkád van, és azt mondták, hogy egészen addig ott lesznek, amíg ezt a zöld narratívát vissza nem vonják, és amíg a kormány is vissza nem vonja az összes olyan rendeletet és korlátozást, ami a gazdák támogatását csökkenti, ami lehetetlenné teszi azt, hogy ők talpon tudjanak maradni. És erről sem volt szó. És nem volt szó arról sem, hogy Palesztinában mi történik. Hogy ott népirtás van, amit az ICJ elismert. Tehát elmondom még egyszer, elismerték azt, hogy a zsidó állam népirtást követ el a palesztin nép ellen.
És az egyik ügyvéd, az kibogozta jogilag, és elmondta, mert ő nem félt, ugye nálunk miért félnek az ügyvédek. Elmerte mondani egy ügyvéd a ICJ nevű ENSZ bíróságon, hogy Palesztina egy illegitim állam. Tehát akik ott is akkor annak idején megalapították, nem volt hozzá joguk. Na innentől kezdve aztán az égvilágon semmi joguk nincs, hogy a palesztinokat írtsák, de évtizedek óta ezt csinálják. Sajnos. És ez ellen sem szólt senki március 15-én. Márpedig ez is az önrendelkezési jogról szól. Tehát itt minden, amit elmondtam, itt a háborúsdi, a WHO, a földe, a készpénzhasználat, mind az önrendelkezési jogukról szól, amit megtagadnak. Azért, hogy létrehozzanak egy totális államot, egy olyan totális világállamot, ahol ti már csak rabszolgák lesztek. Már akit életben hagynak, és jelzik a globalisták, hogy mit akarnak, mert megjelent a tüntetésen megint ez a nagy kaszásbábú, ez már a harmadik, ahol megjelenik. És ugye mit jelent ez a nagy halálbábú? Aki nem olvasta a Bibliát, és már ateista, eszébe sem jut, ez azt jelenti, hogy eljöttek a végidők. Aki nem fogadja el a fenevad bélyegét, és az a QR kód, az meghal, mert kizárja magát a társadalomból, aki pedig elfogadja, az összes neoliberális globalista, az nem, azért van ráírva a bábúra, hogy ne féljetek, mert ez az övéké. Igen, ám csak abban tévednek, hogy a globalistáknak más a terve az emberiséggel. Tehát egyelőre, akik még most kiszolgálják őket, addig használják csak fel őket, amíg szükség van rájuk, utána de lesz mindenki cserélve robotokra és mesterséges intelligenciára. És erről szól a fenntartható népességszabályozás. Utána lehet nézni, ott van a Világgazdasági Fórumnak a honlapján, a Davoszi Fórumon meg amik már elhangzottak, hát azt se hozták le a médiák, hogy a Harari, meg a társai, ugye a WEF-nek a társadalomtudósa, meg a filozófusa, hogy beszélt az emberekről. És közölte, hogy nincs olyan, hogy emberi jog, mert azt ők találták ki nekünk. Tehát ez egy fikció, nem létezik, és akkor törlik el, meg úgy, ahogy akarják. És most ez történik. Most ebben az időszakban élünk. És akkor szeretnék visszatérni megint egy kicsit erre a WHO diktatúrára, amin keresztül be fogják tudni vezetni a világkormányzást, és éppen ezért ennek az egésznek a kezdete a koronavírus járványnak a kitalálása volt, ugyanis ezek az őrültek, nem én vagyok az őrült, hanem azok, akik uralkodni akarnak rajtunk, a koronavírussal jelezték, hogy ők a sátán királyságát akarják elhozni a földre. Nem a Jézus királyságát, a rendet, ahol a természet rendje uralkodik, és a természet törvényei nem, hanem ők a sátán királyságát akarják idehozni, és a korona, és ezt jelezték a koronavírusra, ezért ezt a nevet választották, ezt a vírust, és ezt segíti a WHO pandémiás szerződése, mert abban a pillanatban elkezdődtek a megállapodások ennek érdekében, hogy egy világuralmat hozhassanak létre az emberek fölött a WHO segítségével. És most gyere Magdi, és mondd el a WHO-val kapcsolatban, amit te gondolsz róla. Elmondtál már mindent. Jó lesz. WHO-val kapcsolatban nagyon csináltam egy rövid kis szórólapot. A WHO-t kellett volna vétózni annak idején, november végére. Egyetlen párt se vétózta meg, se a kormány, sem egy párt. Ez csak a lelkiismeret vétózta meg november 28-án, amit Novák Katalin és Orbán Viktor megkapott akkor, november 28-án. Ebben pontosan végig leírtuk, hogy ugye mit akar a WHO, plusz még idehozták a WHO épületét is. Közel. Na, szóval az Ági mindent elmondott éppen előttem, hogy minden szörnyűség most fog jönni májusba, tehát az emberek ezt nem érzik, hogy meg kellett volna vétózni, mert most még rosszabb lesz, ha májusban hozzák az összes szankciót, és azt hoznak a nyakunkra, amit akarnak, a mindenféle vírust és
mindenféle baktériumot, amit hát igen, baktériumot. Igen. Ja, az is. Na, mindenféle indul, minden baj ránk hoznak, és a világkormány jön. Tehát én hagyom ezt Ági, gyere, én ezt felolvasom. Hogy erről a mellényről még beszéljek, hogy 21 évvel ezelőtt én visztem körbe a véres kardot az országban az EU ellen. Ugyanúgy azért van rajtam ez a mellény, mert a WHO és a NATO ellen is ugyanígy gondolkozunk. 21 éve ez nem történt másképp. Most a WHO ellen ez a beadvány, ha felolvasom nektek, mi a magyar nemzet tagjai és azon tagjai nevében, akik velünk egyetértettek, lelkiismeretünk szava szerint a történeti alkotmányunk, azaz a Szent Korona jogrend értelmében kimondjuk a teljes WHO szerződés semmisségét. Itt utalnék David Martinra, EP képviselő leleplező felszólalására az Európai Parlamentben, amikor azt nyilatkozta, hogy a WHO az 1947-es megalakulása óta egy bűnöző kartel. A WHO alapítói 1947-ben rendelkezésre álló dokumentumok szerint is bűncselekményekre készülhettek, különben nem kötöttek volna ki maguk számára mentelmi jogot, mint nyomozati cselekmények, mint az azt követő jogi eljárások, mind a büntethetőség tekintetében. Egyébként is a WHO a kezdeti tagállami közösségi fenntartás helyett az évek során magánfinanszírozásúvá vált. Ebből következik, hogy a közfeladatok igazságos ellátása teljesen alkalmatlan, komolyan veszélyezteti az egyén és a közösségek életét, mert folyamatosan visszaélésre ad lehetőséget. Ez nem közegészség ügy, ez annak a népírtó programnak a folytatása, amely 1913-ban kezdődött, az eugenika iroda létrehozásával, amelyet Bill Gates szülei honosítottak meg az USA-ban. A WHO költségeinek 88%-át a Gates alapítványon fizeti. Fokozatosan veszélyes a WHO szerződés, mert Kriston WHO főigazgató szerint az intézmény fő célja a népesség szabályozása. Ez egy bűnszervezet, melynek nincs joga dönteni sem az életről, sem a halálról. Egészségügyi, politikai és közigazgatási szándékai alkotmány és jogellenesség. Semmiféle felhatalmazásunk nincs jogi döntések meghozatalára. Még szükségállapot esetén sem, valamint sem függeszthetik fel a nemzetállamok alkotmányát sem, továbbá az emberi jogot, méltóságot sem sérthetik, amelyek minden állam alkotmányának alapkövei. A WHO bűnössége mára már bűnszövetségben elkövetett emberölés és terrorizmus tekintetében is kimondható. Beadványunk azért íródott, hogy a WHO által készített járványügyi szerződés és a Nemzetközi Egészségügyi Szabályzat, az IHR, módosításait ne lehessen elfogadni, aláírni és törvénybe iktatni. Ennek még a szándéka is emberellenes, amit mi sem bizonyít jobban, amint az, hogy Novák Katalin köztársasági elnök által aláírt WHO szándéknyilatkozat a magyarországi gyermekvédelmi törvénybe ütközik. Ember és nemzetellenes, hogy a WHO 2022 és 2023
évi kongresszusain az Orbán kormány nem állt ellen a magyar nemzet és a magyar állam nevében a WHO szerződés módosításainak, ahogy Novák Katalin köztársasági elnök sem. Ezúton szólítjuk fel önöket a magyar nemzet és a magyar állam nevében, hogy még időben november 30-ig, 2023. november 30-ig írásban mondjanak ellent a WHO szerződés módosítására. Hát ez se történt meg. Ennyit köszönöm, hogy nem köszi. Szeretnél? A jogi aktust tegyék nyilvánossá alá. Ezen hivatalos levéllel hozzuk az önök tudomására, hogy mi a mai nappal visszautasítjuk a WHO szerződést, és kinyilvánítjuk annak semmiségét. Az önrendelkezést és az emberi méltósághoz való jogot a WHO igazoltan, indokolatlanul és többszörösen megsértette. Történeti alkotmányunk szerint az alapjogokat csorbítja az 1949 évi kommunista alkotmány, illetve annak alapján elfogadott alaptörvény, amelyek így nem is biztosíthatják az alapvető emberi jogok érvényesítését. A WHO tevékenysége ráadásul a jövő nemzedékeire nézve is káros kihatással van. A WHO jól ismert tervei a gyerekek szexualitásával kapcsolatos gyalázatosak és elfogadhatatlanak. A politikusok, jogászok és törvényhozóknak az lenne a kötelessége, hogy megvédjék saját nemzetük alkotmányát és az országunkban látogató emberek alkotmányos jogait, valamint biztonságát. A jelenlegi 23. november 27-én és az országot irányító úgynevezett képviselők, a kormány és a köztársasági elnök nem nevezhetők nemzetinek, eddigi tevékenységük alapján idegen érdekeket szolgálnak. Nem mondtak ellent a WHO szerződésére, eddig, ez pedig a szerződés módosító szövege szerint beleegyezést jelent. Ez nemzetbiztonsági szempontból nagyobb veszély minden nemzet számára, mint az alkotmányos jog védelmére utal az alaptörvény. Cikke. Az alaptörvény rendelkezéseit azok céljával, a benne foglalt nemzeti hitvallással és történelmi alkotmányok vívmányaival összhangba kell értelmezni. A WHO szerződés 59-60-61-es pontjainak módosítása sérti az alaptörvény cikkét és a harmadik cikkely 1-2-3 bekezdéseit. Első bekezdés. Senki sem lehet kínzásnak, embertelen, megalázó bánásmódnak vagy büntetésnek alávetni, valamint szolgaságban tartani. Tilos az emberkereskedelem. Kettes bekezdés. Tilos emberen tájékoztatáson alapuló önkéntes hozzájárulása nélkül orvosi vagy tudományos kísérletet végezni. 3. Tilos az emberi fajnemesítés célzó gyakorlat, az emberi test és testrészek haszonszerzésű célú felhasználása, valamint az emberi egyed másolása. Ezt mondja ki a Nemzetközi Konvenció is, hogy senkit nem lehet alávetni az ő teljes tájékoztatásra, informálása nélkül bármiféle kísérletnek. Ez a Nemzetközi Konvenció minden helyzetben alkalmazható, akár a nemzetközi szükséghelyzetnél és szükségállapot idején is. A nemzeti alkotmányos jog felülírja az EU-s alkotmányjogot 4. cikk 2. bekezdés alapján. Tehát elsőbsége van. Hazafias üdvözlettel Tömsödi Anna, Tölgyesi Jánosné a lelkiismeret elnöke és Szőlősi Judita. Köszönöm.
Szeretettel üdvözlöm az itt megjelenteket és a videót nézik. Egy kicsit másról fogok beszélni, mivel személyes levelet kaptam az Európa Parlament elnökétől, hogy felkértek, hogy jönnek a június 9-i választások, és segítsem az Parlamentnek a munkáját, a választásokon. Hát én a skeptikusok közé tartozom, és igazán én Európai ellenes vagyok, ezt mindenki tudja rólam. De miért is? Azért, mert az Európai Unió nem az az Európai Unió, aminek ugye De Gaulle tábornok és Adenauer tábornok megalkotta. Mert ők egy gazdasági társulásban állapodtak meg, és álmodtak meg, hogy Európa egy közös gazdasági piac lesz. Először is ugye a francia-német megbékélés szellemében, és aztán jöhet a következő lépés, az Európai Uniónak a szélesítése, ami hosszú távon volt tervezve. De ez egész másképp történt, és az Európai Unió sajnos inkább nagyobb súlyt fektet a politikai hangsúlyra, a katonai és a hangsúlyra, mint a gazdasági építkezésekre és a környezetvédelemre. Hát egy kicsit ez egy bántó, mert ugye tudni kell, hogy Európa lassan az amerikai uralom alá fog kerülni, hogyha nem óvja meg magát és nem távolodik el Amerikától. Májusban a kínai elnök Macron elnökkel fog tárgyalásokat folytatni, Párizsba megy, ez lesz az első útja a Covid óta. De eléggé rossz hangulatban kezdődhetnek ezek a tárgyalások, mert a kínaiakat ugye Európai Unió újra rendszabályozni akarta, amit nem fogadtak el. És a kínai elnök ugye nem tárgyal a nyugattal, Ukrajnáról, ha nincsenek ott az oroszok, és csak azt tartná. A kínai elnök franciaországi látogatás előtt ő előre leszögezte, hogy nem látja értelmét a béketárgyalásnak, amivel az egyik hadviselő fél nem vesz részt. Xi Jinping, kínai elnök május elején találkozik Párizsban francia kollégájával, ez az az első európai útja a Covid-válság óta, mert teljes nemzetközi elszigeteltségben vészelt át. A feleknek sok megbeszélni valójuk lesz, de első helyen valószínűleg az ukrajnai béketárgyalások megkezdésének gondolata áll, aminek Macron elnök az egyik ötletgazdája. A nyugati politikai tervezők a svájci Davosban indítanak útjára a békefolyamatot az ukrajnai háború lezárására. Ennek egyelőre nagyon sok akadálya látszik. Legfőképpen az, hogy a nyugati katonai segélyek, 2000 francia katona fog érkezni állítólag Ukrajnában. A katonai segélyek bizonytalankodása vagy apadása, főleg az USA részéről. Oroszország stabilan áll a frontokon, és Putyin újraválasztása és magabiztosá teszi a moszkvai vezetést. Kína nem fog Oroszország ellen fordulni, a nyugattal együtt működve. Peking előre hangot adott a törekvésének, hogy megpróbálja rávenni Európát, hogy hívja meg Oroszországot és az asztalhoz a jövőbeni béketárgyalásokon, akár Svájcban vagy máshol. Máskülönben Peking bolykottálni fogja az ilyen találkozásokat. A pekingi vezető várhatóan nem a legjobb hangulatban érkezik Párizsba, mert közelmúltban ismét súlyozások mutatkoznak az Unió és Kína viszonyában. Kína dühösen reagált az EU múlt havi döntésére, amely fekete listára helyezett kínai vállalatokat az Oroszországgal való szankció megkerülő kapcsolataik miatt. Kína kolosszális elektromos járműipara is közel áll ahhoz, hogy ütközön az európai szabályzókkal, amelyek tiltják, hogy a kínai állam támogassa a feltörekvő ipari technológiai óriásokat.
És ez kellene Magyarországon is, mert a magyar kormánynak sincs joga támogatni az itt épülő vállalatokat, semmilyen hozzájárulással, mert ez tilos lenne. A jelenlegi gazdaság és geopolitikai tér miatt a májusi találkozó kevésbé lesz ünnepélyes, a kínai föld kölcsönösségét követel a kapcsolatban, és óvja Európát attól, hogy az ukrajnai háború nyomása alatt túlzott amerikai befolyás alá kerüljön. Ezzel kapcsolatban tekint arra is mint, hogy Európának távol kell maradnia az amerikai-kínai feszültségtől, Tajván miatt. Putyin nem utasította el különben a Macron olimpiai díszlendi javaslatát. Most viszont a saját nemzeti egyesítő mozgalmunkról szeretnék egy kicsit beszélni. A bűnpártok nem, de a nem párt az igen. Írni arról kell, ami nincs, mert ami nincs, az valóban lehetnek. Erre tanít a bilincs, az, ami van, muszáj szerelmet. E versrészletet mutatja meg világosan, azt kell létrehozni, ami nincs. Ezért lett megalakítva az erőszakra és a korrupciókra határozott nemet ordító párt, amely a nemzetünk egységépítésében látja a jövőt. Persze, hogy agyonhallgatnak minket. Sehol nem kapunk lehetőséget a megszólásokra, mindez akkor válik népviseleti valósággá, ha minden falun és városon önszerveződő nemzeti közösségek, szellemi palákák jönnek létre. Olyanok egykor maga a nemzet, vagy a nem régen a polgári körök. Mert a nem tüntetések nem a petíciók, hanem a párton kívüli nemzetképviseleti jogának érzésése a célunk. Mert ami nincs, az valóban lehetne. Sőt, már van is, mert a nemzetegyesítő mozgalom még segítenek minden falun és városon, ha hívjátok őket. Kattintsátok le a netre, de csak akkor, ha akarjátok a jó irányú változást. Ezt a versrészletet Utasi József írta, ezt szoktam idézni, ha valaki azt mondja, hogy nem lehetséges egy olyan párt, amit nem ér, nem árt, mert minden párt csak árt. Ez valóban igen, de a nemzetegyesítő pártja is nem mondanak, mert a nem párt közjóra, az igazságra és a mai készszekértáboros reklámdemokráciából való tisztességes kiútra mondanak igen. Én szerettem volna elmondani. Félreértések elkerülése véget szeretnék egy rövid felsorolást tartani arról, hogy mit kíván a magyar nemzet, de valójában mit kíván, tehát nem a politikai lózungok, amik elhangzottak, hanem az igazságról szeretnék egy kicsit beszélni, ami bizony fájdalmas mind a két oldalnak a számára, ugye a jobbnak is, meg a balnak is, aminek a közepén ott van egy nagy fej, valahol a fejünk fölött, amit nem is látunk, azt se tudjuk, hogy mit mond, csak azt látjuk, hogy a jobb meg a bal oldal, hogy teljesíti a parancsait. Tehát mit kíván ez a szerencsétlen, agyongyötört, elpusztított, megcsonkolt magyar nemzet? Hát elsősorban önrendelkezés. És akkor megint fölteszek egy kérdést, hogy várom ide azokat, akik elmondanák nekem, magyarázzák meg, győzzenek meg, hogy tudnak élni az önrendelkezési jogukkal. És azt is várom, hogy milyen szinten tudnak ezzel élni, hol és hogyan tudnak vele élni. Mert én úgy látom, hogy ezzel valahogy nagyon nem engednek minket, hogy éljünk. Tehát nem dönthetünk a saját sorsunkról, és nincs beleszólásunk a saját országunk közügyeibe. De Magyarországnak sincs beleszólása abba, hogy az Unióban mi történik, és hogy ott milyen törvényeket meg rendeleteket hoznak a fejünk fölött. Tehát egy szabály alapú rend van, a hatalmasok kitalálnak valamit, és a saját maguk által korábban megfogalmazott nemzetközi jogot írják át, meg a nemzetközi törvényeket szegik meg és sértik meg.
És nekünk nincs hozzá jogunk ahhoz se, hogy ellenkezzünk, vagy bármilyen komolyabb ellenállást kifejtsünk, marad ennyi, hogy kijöhetünk ide az utcára, és akkor szónokolhatunk. Tehát önrendelkezés az első, országos szinten, nemzeti szinten. És ennek vannak azért részletei is, hogy ez miről szól is. Csak az egyik a WHO, az egészségügyi önrendelkezés, a másik az például a gazdasági önrendelkezés. Hát hagyd döntsük már el, hogy kivel kereskedünk, meg kivel nem, meg kit engedünk be ide, meg kit nem engedünk be ide. Meg egyáltalán mi az, hogy a tőke szabad áramlás, és akkor kötelesek vagyunk ide engedni a multikat? Szerintem nem vagyunk rá kötelesek, de hogy támogatni nem kötelező őket, az biztos. Tehát helyettük a kicsiket kellene, a kisvállalkozásokat, meg a kis embereket. De hogyha van itt valaki, aki kap albérleti támogatást, mint magyar ember, aki nem rendelkezik ingatlannal, akkor várom, hogy jöjjön és mondja már el, és akkor hagyj örvendezzünk már, hogy legalább egy ember van az országban, aki mondjuk egyedülálló létére albérlet támogatást kap. Mert ilyenről sem tudok. De arról tudok, hogy az összes bevándorló, meg migráns, meg vendégmunkás, meg ukrajnai menekült, az mind kap lakhatási támogatást, annak van fedél a feje fölött, de nézzétek meg, hogy csak itt Pesten az utóbbi pár évben mennyire megnőtt a hajléktalanok száma. És ez egyáltalán nem egy természetes dolog, hogy embereknek az utcán kell élni, és akkor még ezért meg is büntetik őket. Tehát önrendelkezés, ami azt jelenti, hogy magyar érdekérvényesítés, mégpedig minden szinten. Na ezt kellene elérni a területi szinttől, az önkormányzati szinten keresztül, az országos szintig, a nemzeti szintig és az Európai Unióban is. Ez az ország nem mindenki. Felhívom a figyelmet. Magyarország nem mindenki. Magyarország a magyaroké, a miénk, és azért, mert én azt mondom, hogy itt a mi érdekeinknek kellene az elsőnek lenni, és önrendelkezés a legfontosabb, attól én még nem vagyok se rossz ember, se szélsőséges. A másik következő államreformot és gazdasági reformot. Na erről sem volt szó március 15-én. Hát az államreform az azt jelenti, hogy van egy papírdarabunk, amire azt írták, hogy alaptörvény és alkotmányként kezelik. Tulajdonképpen az egész kormány, az egész országgyűlés alkotmánysértés állapotában van, ugyanis Magyarországnak íratlan történeti alkotmánya van. Mégpedig a Szent Korona jogrendje alapján, ami egészen másról szól, mint ami most történik. Tehát ez a pártrendszer, ami most hatalmon van, és eldönt mindent a fejünk fölött, és nem enged beleszólást semmibe, ez a pártrendszer ez nem más, mint egy diktatúra. Tehát ezt ebben a formában meg kell szüntetni. A pártok helyett valódi helyi, területi és társadalmi érdekképviseletek kellenének. Tehát a parlamentben nem a politikai pártok képviselőinek kellene képviselni mondjuk az egészségügyet, meg az oktatást, meg a munkásokat, meg egyáltalán bármilyen társadalmi réteget, hanem ezt úgy kellene megoldani, hogy például a gazdák mondjuk létrehoznak újabb egyesületeket, de ők maguk, nem úgy, hogy fentről a kormány, hanem a gazdák saját maguk, és ők kiválasztanak maguk közül egy embert, aki ott és akkor elmegy, mint követ a parlamentbe, annak az alsóházába, amikor agrártárgyú törvényeknek a tárgyalásáról van szó. Ugyanez áll a pedagógusokra is. Tehát itt is így kellene működnie, hogy mondjuk a szakszervezetek összefognak, és akkor megválasztanak követeket, pedagógusokat, akik tanítanak és tisztában vannak vele, hogy ugye hogy vetülnek le rájuk a törvények, és ők állítanának össze törvényjavaslatot, és azt adnák be egy alsóházba, amit ha elfogad, az továbbadná a felsőháznak, és ha az is elfogadja, akkor lenne belőle törvény. Tehát igazából nem is kellene minisztérium sem, hanem egy közvetlen társadalmi képviselet kellene. És ugyanígy a helyi érdekek képviselete, ugyanígy szépen alulról fölfelé felépítve, politika nélkül, és megosztó ideológiák nélkül, és a nyakunkon élősködő képviselők nélkül, akiknek az égvilágon semmi felelőssége nincs azért, amit csinálnak, meg azért se, amit megszavaznak, és hogy annak milyen következménye van. Mert azt a következmény az a miénk. Ők meg eldönthetnek mindent. Felelős kormányt és kormányzást
és képviselőket, és pártok nélkül. Ezt körülbelül elmondtam az előbb. Ugye a felelős kormány, meg kormányzás és minisztérium az azt jelenti, hogy ha valamit elrontanak, akkor legyen már bennük annyi becsület és tisztesség, hogy lemondanak. De maga a megbízásuk szóljon erről, hogy nekik valamit teljesíteniük kell, és arról számoljanak be, legyenek elszámoltathatók, és hogyha ez sikertelen volt, akkor le se kelljen őket mondatni, hanem úgy szóljon a szerződésük, hogy abban a pillanatban, akkor a szerződésük megszűnt. Ugye, ha te elmész valahova dolgozni, aláírsz egy munkaszerződést, így van, és hogyha nem teljesíted, mert nem vagy rá képes, hogy teljesítsd azokat a feltételeket, meg kötelességeket, amik a munkaszerződésedben vannak, akkor megszüntetik a munkaszerződésedet, ember. Na mondjátok már meg, hogy a hazug politikusoknak hogy tudjuk megszüntetni a munkaszerződését. Mi vagyunk a munkáltatói. Hát elárulom nektek, hogy sehogy. Semlegességet. Na ez az, amit most nagyon-nagyon kívánna a magyar nemzet, és erről sem volt szó. Tehát ha jobban megkapirgáljuk a dolgokat, akkor nem is vagyunk a tagjai a globalista vittegyleteknek, még az ENSZ-nek se, de most ezt tegyük félre, mert ezt tényleg úgy se értitek meg. De a NATO, amiben beléptettek minket egy nagyon faramúci népszavazással, az a NATO annak idején még nem az volt, ami mostanra vált. És a NATO már nem az USA-nak a hadserege, a védelmi hadserege, nem. Az már a globalistáknak egy világhadserege, amit hódításra használnak fel. Tehát egy világhadsereg. És 220 éve ezt csinálják, hogy kirobbantanak különböző lázadásokat, forradalomszerű dolgokat, polgárháborúkat, majd oda mennek és oda telepítik a NATO csapataikat, hogy ők békét tartanak fent. És közben ez egy katonai megszállás. És mi beléptünk ebbe a NATO-ba önként és dalolva, bár a többség nem akarta az országban, de mégis a tagja lettünk, de ez már egy támadó szervezet, egy támadó világhadsereg, a globalisták világhadserege. És most már látjuk, hogy bizony háborút akarnak Oroszországgal, aminek a levét megint csak mi fogjuk meginni. A másik ugyanilyen globalista szervezet az az Európai Unió. Amikor abba beléptünk, akkor az Unió se ez volt, amivé mára vált. Nem volt ilyen központosított, és nem volt ilyen diktatórikus jellegű. Tehát inkább egy ilyen államok közti konföderációs rendszerre hasonlított, amiből mostanra még csak azt se lehet rá mondani, hogy föderáció. Egy szuperállam lett az Európai Unió, amiben szintén beléptettek minket. Tehát felbonthatjuk a szerződést, vagy felfüggeszthetjük mind a kettőt. A WHO-ra ugyanez vonatkozik. Amikor tagja lettünk, a WHO még csak ajánlásokat adhatott. Ugye egészségügyi téren ajánlásokat. Most már nem. Ha a szerződést aláírják, akkor diktálni fog, és kötelező lesz betartani, amit a WHO kitalált. Ugye Tedros Ghebreyesus, én úgy szoktam nevezni, hogy Tedros Antikrisztus, mert igazából az. És a WHO, NATO és EU szerződéseket egész egyszerűen fel kellene függeszteni, és újra kellene tárgyalni. Csak nem ennek a kormánynak, meg nem annak, amelyik most éppen fenyeget azzal, hogy ezt le fogja váltani. Tehát visszatérve egy kicsit az Európai Unióra, amit nem lehet megreformálni, de amit szeretnénk, az az lenne, hogy ehelyett az euróatlanti szuperállam helyett a nemzetek Európája legyen. Tehát önálló, független, önrendelkező és szuverén nemzetállamokkal, és azoknak egy laza együttműködési szövetségével, mert ez lenne a természetes, de ezt megszüntették, ezt felbontották. És akkor választások egy kicsit, ugye jönnek nálunk is a választások. Hát nálunk a kampányok bizony nem arról szólnak, hogy mit is kellene csinálni, hogy mi lenne jó itt az embereknek, hanem már elkezdődtek a különböző ígérgetések, amikről nagyon jól tudjuk, hogy nem kötelesek betartani. És ha nem tartották be, nem tudunk velük mit csinálni. Oda húztad az X-et, akkor az ember ott fog maradni 5 évig, mert most éppen önkormányzati választásról van szó, meg európai parlamentiről. Hát ettől nem fog megváltozni semmi. Semmi, de semmi az ég egy adta világon. Oroszországban most voltak a választások 3 napon keresztül. Egy olyan országban tartották meg az elnökválasztást, ahol háború van.
És akkor a nyugat Oroszországot szídja, hogy nincs demokrácia, de van. Ukrajnában miért nem tartott Zelenszky választást? De háború van? Ő azt mondta, hogy háború alatt nem lehet választást tartani. És nézzétek meg Magyarország alaptörvénynek nevezett alkotmányát, ami egy diktátum, hogy bizony benne van abba is, hogy a rendkívüli állapotot kihirdetik a háborús helyzetet, akkor az országgyűlés se ülhet össze, nemhogy választást nem lehet tartani, mert nem lehet tartani. Az Európai Unióra ugyanez vonatkozik. És most pontosan erre spekulálnak, hogy valahogy belerántják Oroszországot a háborúba, a NATO-val, hogy ne kelljen a választásokat kiírni se Amerikába, se az Európai Unióba. Mert ez a globalista vezetés, ez nagyon megfelel nekik. És ők egyetlen egytől félnek, a szélső jobboldalinak, meg a nácinak, meg anarchistának nevezett nemzeti erők megerősödésétől mindenhol. Mert ez történt, ezt érték el. És azzal, hogy 2 éve háborúznak és támadják Oroszországot, nem azt érték el, hogy elgyengítik, meg a szankciókkal se, hanem épp az ellenkezőjét. Oroszország gazdasága megerősödött, mert kivonultak a multik. Na gondoljunk már bele, ha innen kivonulnának ezek az élelmiszerláncok, akkor mi lenne? Akkor átvennék a helyüket a magyar vállalkozók. És hogyha kivonulnának innen a globalistáknak a élelmiszer feldolgozói, akik most már ugye légygyárakat is csinálnak, mert az nagyon egészséges a légyliszt, na ha ezek innen kivonulnának, akkor mi történne? Akkor újra elkezdenének dolgozni a saját malmaink, a cukorgyáraink, ugye szépen a gazdák meg tudnák szervezni, akkor az állam azt támogatná, akkor nem a multikat támogatná, tök törvénytelenül meg fölöslegesen, hanem a magyar feldolgozóipart építeni újra, ami Oroszországban megtörtént. Miért történt meg? A szankciók hatására, úgyhogy az oroszok köszönik szépen jól vannak, és még a szankciókat is köszönik az ostoba és töketlen öngyilkos Európai Uniónak, aki semmi más nem csinált, mint kivégezte az uniónak a gazdaságát, és függetlenné tett minket is az olcsó orosz energiától. Úgyhogy majd amikor lementek a választások és megkapjátok az új számlákat, akkor megint csodálkozni fogtok, hogy ez a nagy zöld energia, ami oda vannak, hogy jó, de környezetkímélő, az legalább a 3-szorosába fog kerülni annak, mint amit most fizettek a villanyért meg a gázért. De a választások utára halasszák, mert akkor már nem lehet mit csinálni, ám de addig lehet felelőtlenül ígérgetni. Úgyhogy ezt érték el oroszoknál, és azokon a megszálltnak és elcsatoltnak hazudott területeken, ugye Donetsz, Lugansz, akkor nem, már 4 van egy Zaporozsja régió, meg van még egy 4. Tud valaki segíteni? Herson régió, így van. Az 5. az a Krím. Na akkor elmondanám nektek, hogy kell választani, és ki az igazi nemzetvezető. Oroszországban 70% körül volt a választási részvétel. Ezeken a megszállt és rettenetesen meggyötört területeken fölötte 80% körüli részvétel volt, és szinte mindenki Vladimir Putyinra szavazott. Vajon miért? De olyan arányban, hogy 80-90%-ban Putyinra szavaztak. És nem azért, mert mondjuk csak ő rá lehetett szavazni, mert ezt tolják a nyugati médiák, hogy jaj, azt az egyetlen egy háború ellenes jelöltet, azt kitúrta, mert szabálytalankodott. Igaza volt, nálunk is kirepítették volna a választáson való részvételről, ugyanis halottak a neveit adta be az ajánlólapokon, plusz az eljárási szabályokat is sértette. Úgyhogy így jár. Na most, ha ezt vesszük, ugye lehetett 5 ember közül választani, mindenki megtehette szabadon, hogy kire, érdekes módon Putyinra szavaztak a legtöbben. És nem azért, mert fegyveresek álltak a választóknak a feje fölött, ugye fegyvercsövet tartottak a fejükhöz, mert ezt tolták a nyugati médiák, nem. Háborús területen tartottak emberek választást, ahol a frontvonalon folyamatosan lőttek, és provokációk voltak. Ez sehol máshogy nem történt volna máshogy, csak úgy, hogy ott van a rendőrség, a karhatalom, a katonaság, hogy a provokációktól megvédje a szavazókat, és ugye a mozgó urnákat egy háborús területen nyilván fegyveresek, katonák kísérték, és voltak balhék, és nem kis balhék voltak. Tehát ebben az égvilágon semmi, de semmi kivetni való nincs. Senkinek nem tartottak a fejéhez fegyvert. 129 ország volt jelen megfigyelőként a választásokon, érdekes, nem találtak benne hibát, nem találtak benne kifogást. Tehát nemzetközileg teljesen jó volt, érvényes volt.
úgy a Krímbe, mint a visszacsatlakozott régiókba, mint egész Oroszországban. És akkor kérdem én, hol az önrendelkezési jog? Miért baj az, hogy Oroszországban az Ukrajnában élő oroszok, akik ott ugye nemzetiségnek számítanak, de többségben élő nemzetiségnek, és történelmi orosz területeken, még kifogásolni való van abban, hogy éltek a népek politikai önrendelkezési jogával, és elegük volt abból, hogy az ukránok állandóan lövöldözik őket, meg provokálnak, mert iskolákra lőttek, meg civilekre lőttek, éveken keresztül, 14 óta, mert a Minszki békét nem tartották be. Annyit nem tett meg Ukrajna, hogy elismeri ennek a két területnek, az első kettőnek az autonómiáját. Ha megtette volna, nem lenne háború. De nem ezt akarták, hanem szándékosan háborút akartak Oroszországgal. Tehát kiprovokált háború volt, hiába bármit hazud a nyugat, kiprovokálták. Mégpedig az ukrán támadásokkal. És most mit akarnak a franciák? Bele akarják vinni Európát a háborúba, a NATO parancsára, ami nem az USA hadserege, hanem egy világhadsereg. És most ezt találták ki, mivel már Amerikában is, a kongresszusban is már elég megosztottság van, tehát már ott is rájöttek, hogy nem jó nekik kikezdeni Oroszországon, nem kellene Albert Pike terve szerint ezt a harmadik világháborút megcsinálni, tehát nem szavazták meg a 60 milliárdos támogatást Ukrajnának, ezért ugye ugyanaz a régi angol-francia tengely szépen kitalálta, hogy létrehoznak egy államszövetséget, és belerántják Európát a háborúba. Tehát az angolok, a franciák, a lengyelek, a csehek, meg a bolgárok, meg a románok már ott vannak Ukrajnában, már viszik át a csapatokat. Ez az őrült, idióta, globalista Macron, aki szintén van egy kis ilyen nemi aberrációja, hát most ez a divat, tudjuk, de hát nekik ez a természetes, bocsika, de nekem nem. Tehát ez most már azt mondta, hogy 2000 katonát bármikor át tud oda küldeni, de 20 000 katona áll rendelkezésére. A lengyelek közölték, hogy 300 000-et tudnak kiállítani, és Romániában most építenek egy hatalmas nagy repülőteret, ahonnan majd az amerikai repülőgépek fognak felszállni, és Oroszországot fogják bombázni, és az a durva, hogy nagy hatótávolságú rakétákat telepítenek, és atomot, és ez az őrült Macron, ez kijelentette, hogy Franciaországnak nincs vörös vonal, mert Ukrajna vesztésre áll, és ezt nem engedhetik meg, ugye az angol-francia tengely. Ugyanaz, mint akik az előző második világháborúban is a háttérben voltak. Tehát megint az angolok, megint ott vagyunk, hogy az angolok. És az angolok voltak azok, akik megakadályozták Zelenszkit 2 évvel ezelőtt, hogy egyességet és békeszerződést kössön az oroszokkal, és a második világháborúban ugyanezek az angolok voltak azok, akik megakadályozták Hitlert abból, hogy Lengyelországgal megkösse a békeszerződést, mert akkor is a lengyeleket használták fel a provokációra. Na, most a lengyeleket nem lehet, mert ott ilyen fele-fele, tehát éppen eléggé ki vannak akadva, és a gazdák éppen most indítottak egy országos blokkádot, pontosan a rendeletek ellen, meg náluk is benne van, hogy nem kellene a háborút támogatni, de hát most nem a lengyelek, most a franciák lesznek a provokátorok, és bele fognak minket rántani a háborúba. És most az ellenzék, az állellenzék, ezek az őrült, hippant liberálisok, most azért akarják ezt a jobb liberális kormányt eltakarítani és megdönteni, hogy belevihessenek minket a háborúba. Mert senki ne higgye azt, hogyha most Orbánékat leváltják hamarabb. És most van háborús helyzet, mert most van az államszövetség. Senki ne higgye azt, hogy egy következő kormánynak nem az lesz az első dolga, hogy elkezdi a magyar katonákat összeszedni és bejelenteni, hogy 10 vagy 20 000 magyar katonát mi is átküldünk Ukrajnába. Hol? Kárpátalján keresztül. Kinek a kárára? Az ottani magyaroknak a kárára. Az eszükbe nem jutott volna, hogy a kárpátaljai magyaroknak a háború kezdetén adnak egy mentelmi jogot, egy védelmet, hogy hazahívta volna őket a nagy nemzeti kormány, ugye Orbán, de az ellenzéknek se jutott eszébe, hogy gyertek kárpátaljai magyarok, mert politikai menedékjogot adunk nektek. Erről szó nem volt. Úgyhogy itt állunk egy háború küszöbén, amit csak mi tudnánk megakadályozni, de
pillanatilag olyan állapotban vagytok, hogy semmi mással nem foglalkoztok, csak azzal, amit a pártok belemostak a fejetekbe, hogy lehet a másikat gyűlölni, mert a másik nyájhoz tartozik. És ezzel terelik el a figyelmet ezekről a nagyon-nagyon kemény dolgokról. Köszönöm szépen, ha valakinek van véleménye, vagy ellenvéleménye, vagy tud valami olyat, amit én nem tudok, vagy amit mi nem találtunk meg, ugye független és alternatív médiákból és külföldi médiákból tájékozódunk, akkor kérem, jöjjön ide és mondja el. Ez egy utcafórum, tehát itt nem arról szól, hogy mi ide kijöttünk és tüntikézünk, hanem arról, hogy próbáljuk elmondani az eltitkolt dolgokat az embereknek, és próbálunk némi háttérellenzést oda tenni. Tehát ha valakinek van bármiről véleményeit, fiúk esetleg oktatásról, színvonalról, ilyesmiről, iskolák eladásáról, ha van véleményetek, akkor várom, és jöjjön ide, és érveljen nyugodtan, mondja el. Tehát ne azt csináljuk, hogy közülünk itt valaki elmond valamit, és akkor itt valaki így átrohan, hogy leköpköd minket, hozzánk vág valamit, közli, hogy te rohadt náci, meg te rohadt anarchista, meg mutogat, hogy hülyék vagyunk. Nem, adjuk meg egymásnak a tisztességet, és álljunk ki egymásra szembe, vállaljuk fel magunkat, és vállaljuk fel a véleményünket, és ne egymás ellen menjünk, hanem próbáljuk meg érvelni, és találjuk meg azt, ami közös bennünk, ne azt, ami elválaszt, hanem azt, ami közös. Így a rendezvény végén pár perc még van, amit itt lehetünk. Mindenkinek boldog húsvéti ünnepeket kívánok! Jön a nyuszi, mert ő tolja a tojásokat, persze, aha. És hogy a fiúk meglocsolják a lányokat előről, hátulról, és kapnak érte majd piros tojást. De mi is történt 2020 húsvétján? Itt volt a Covid. Lezárták a Nyulak szigetét, mert a Covid fertőz a Nyulak szigetén húsvétkor. Igen. És azt mondod, hogy én vagyok a hülye. Te hordtál maszkot és oltattad be magad. Minek? Jobb lett? Én oltatlanul oda megyek, ahova akarok. Bulizhatok, utazhatok, mehetek külföldre. 5-ször nem vagyok beoltva. És egészséges vagyok. Ja, az oltás ingyen volt, de a teszt nagyon drága. És a 4. oltottak már nem is vannak annyian, mert meghaltak. Az oltás működik, Magyarország működik, igen, mert az oltás halált okoz. Úgyhogy mindenkinek kellemes húsvéti ünnepeket, most volt március 15, emlékezünk Julius Cézárra, akit a saját fia ölt meg. Hát ez a mostani Cézár, aki nekünk itt most játsza a Führer, őt is egy benfentes fogja majd lapátra tenni, de hát a diktátorokkal mindig ez van, még hogyha a diktátor azt mondja, hogy demokrácia van. Hát igen, a pénz demokráciája. Fizetsz, akkor demokrácia van neked. Nem fizetsz, diktatúra. Nézzük az oktatást. Van oktatás? Vagy csak bejársz a suliba? Érted, amit oktatnak neked az iskolába? Vagy csak a vizsgára készülsz? Mert azt oktatják, amit az érettségén kérnek. De azt nem oktatják, hogy a háború alatt olyan dolgok történtek, amik nincsenek a történelemkönyvben. És a történelemkönyvben lévő dolgok pedig nem történtek meg valójában. Ezt egy katonai szakértő mondta a II. Világháborúról. Ugyanez volt az ukrán háborúnál. Ember, mészárlás. Oltottak, ott haltak meg a harcmezőn. És most az Európai Unió háborúra készül. Háborút akar kirobbantani az Európai Unió saját tagállamai között. Úgy, hogy a NATO már itt van Ukrajnában. Igen, a NATO, aminek mi is tagjai vagyunk. Bizonyám, jön a háború, húsvét után Kiskedden. Jaj, hogy röhögsz rajta, majd ha megfogják a grabancodat, bevisznek katonának, akkor röhögjél. Este, éjszakai őrségben. Kedves hölgyeim és uraim, kedves fiatalok, ahogy Sándor Gyuri bácsi mondta, hogy tiétek a jövő, fiatalok, pedig azt mondták, a miénk lesz. Köszönöm szépen, ezennel
ha Ági is úgy dönt, bezárnám a felszólalást, de még egy úriember szeretne beszélni, mert olyat mond nektek, hogy a fületek is kettő áll. Szeretnék közölni egy örvendetes hírt mindenkivel. Oroszország, a bolsevik Oroszországból nemzet lett 2 év alatt, azért, amin keresztül mentek, és amit csinált velük a globalista világ, az oroszok nemzetté váltak. Mi, magyarok, viszont elveszítettük a nemzeti öntudatunkat. Tehát én eddig csak azt tapasztaltam, hogy a magyarok magyar gyűlölők lettek, és a saját nemzetüket gyűlölik. És nagyon-nagyon szeretném megtudni, hogy miért. Hogyan lehetséges az, hogy az egyik nemzetből, az egyik népből nemzet lesz, és ők sokkal tovább voltak kommunista uralom és zsarnokság alatt, mint mi, és nekik mégis sikerült. És hogy tudták ezt velünk, hogy tudták ezt veletek megtenni, hogy egymást gyűlölitek, és egymásra mutogattok és idejöztök, és beszóltok nekünk, mert csak annyit merünk mondani, hogy ez az ország a miénk, és nem mindenki, és itt a mi érdekünk legyen az első. Mikor fogunk mi is nemzetté válni? Minek kell történnie veletek, emberek, hogy észbe kapjatok, és elkezdjetek gondolkozni, és nem beszólni a másiknak, hanem idejönni és érvelni, és vállalni saját magatokat. És nem azon gondolkodni, hogy neked mi jó egyénileg, hanem azon gondolkodni, hogy ha az egész országban mindenkinek jó, akkor neked is jó. Köszönöm szépen! Tisztelettel köszöntöm mindazokat, akik eljöttek és beszéltek. Itt rohanó emberek az életben keresik a megoldást, a napi megélhetést, és nem figyelnek oda, ami igazán fontos lenne neki. Nem azért jöttünk, hogy birkaként éljük az életünket, hanem azért, hogy felébredjünk, hogy végre a tanítás szerint éljünk. Itt a hússét, amiről az előbb beszélt az Zoltán, egy fájdalomtant csináltak abból, ami az emberiséget megmenthetné. A tanítás szó szerint vétele. Jelen pillanatban a pénz lett az Isten, az emberek egymás hátán, egymást kihasználva, nem szolgálva, hanem kifosztva, akár megölve élik az életüket. Csak egyet ne felejtsenek el, mindenki saját maga viszi a vásárra a saját bőrét, senki helyette nem fog végigmenni az úton. Aki azt hiszi, hogy megváltották, az nagyon el van tévedve. Csak is a tanítás szó szerint vétele az, ami az embereken segít. A tudatlanság az jelen pillanatban az a hatalom által igencsak szorgalmazott, igencsak támogatott, hogy az emberek a mindennapi kínjaikkal, gondjaikkal legyenek elfoglalva, ahelyett, hogy keresnék azt, hogy miért is születtek meg erre a földre. Ez egy fordulópont, a föld, ha az ember itt az anyagi világban nem fedezi fel az ész súgását, nem tolja el magától, és a szívére nem hallgat, akkor sajnos el van veszve. A Bibliában, amit sokan csak úgy olvasnak, hogy a betűket, de az értelmét, a tartalmát nem tudják felfogni. Az új szövetség azért jött létre, mert akkor a káosz volt, hogy kellett egy hírnöknek jönnie, hogy elmondja, mit kell tenni ahhoz, hogy az anyagi világtól megszabaduljon az ember. A szellem, a lélek és a test egysége az jelen pillanatban nem áll fenn, az emberi ész az, ami irányít, és sajnos ez akár világháborúhoz is vezethet, de ne felejtsük el, hogy azok, akik ezt előidézik, azok Macronnak meg a többinek nem kell bevonulnia. A magyar
Csak egy mondat a szombati, vagy a pénteki 15-i nagy tömeg összegyűlt az Andrássy úton, és azért ott elhangzott, hogy az Európai Uniós ügyészséget akarnak. Na most az Európai Ügyészség a saját portáján sem tud rendet rakni. Megnézhetjük azokat a korrupciós ügyeket, amivel nem foglalkozik. A másik, hogy agresszornak nevezték Oroszországot. Hát ezek olyan jelek, amik elgondolkoztatóak. Most kell nagyon észnél lenni, a szívre hallgatva átgondolni, hogy mi is az, ami nekünk a kiútat jelenti. Egy semleges, egy erkölcsös Magyarország megteremtése csak úgy lehetséges, ha végre a szívünkre, a szellemünkre hagyatkozunk arra, ami összeköt minket a teremtő világgal. Köszönöm, hogy meghallgattak. Azt hiszem, hogy itt most már az időnk lejárt. Mindenkinek jó hetet, gondolkodást kívánok. Akar még valaki, Ági, akkor én lezárom ezt a mai rendezvényt. Ez rövidesen felrakjuk a világhálóra. El lehet gondolkodni, az Ági el és olyan dolgot mondott, ami igencsak intőjel. Azokat a parancsolatokat ne ölj, be kellene tartani, és sajnos most embereket bunkerben irányító olyan emberek küldik a harctérre meghalni, ölni, akik nincsenek tisztában az isteni törvényekkel. Isten áldja mindenkit!